Nemrég készítettem egy hasonló videót, amiben egy alkoholos filc csomagot mutattam be, és egy gyümölcsös mágikus lánycsapatot alkottam velük. Ha érdekel és még nem láttad, akkor mindenképp nézd meg ezelőtt a videó előtt, vagy utána. Azt a csomagot, illetve ennek a videónak a csomagját is az Artix-tól kaptam bemutatásra, szóval innen is még egyszer köszönöm nekik. Ebben a videóban egy akrilfilc szettet fogok nektek bemutatni, ami miatt már nagyon izgatott vagyok, mert még sosem használtam ilyen filceket. Ezek erősebbek, mint például az alkoholos filcek, ha minden igaz. Simán színezhetsz egymásra velük, anélkül, hogy összekeverednének, szóval teljesen más technikával kell velük dolgozni. Épp ezért nem is csak papíron akartam őket kipróbálni, hanem valamilyen másik felületen is, mint például egy figurán. Jól hallottam, hogy valaki megidézett? Hozzá ne érj azzal! Hadd mutassam be a mai videó vendégét, aki szintén én vagyok. Ali, én vagyok a furábbi Kadél, vagyis ebben a formában Pajti. A nézőim többsége tudja már, hogy én igazából kettős életet élek itt a YouTube-on, de ha esetleg van olyan, aki mégse tudna róla, akkor van egy másik csatornám, amin LPS, vagy Lilith Pet Shop játékfigurákkal készítek videókat 10 éves korom óta. Leginkább történeteket és unboxingokat, nem feltétlenül csak gyerekeknek. Pontosan, ahogy mondom, és már régóta bele akartam kóstolni a saját LPS tervezésbe és festésbe, szóval ez most egy tökéletes alkalom, hogy kipróbáljam. Először nem tudtam eldönteni, hogy melyik csatornára kerüljön ki ez a videó, szóval úgy döntöttem, vagyis hogy ez lesz az első collab videónk, amiben egy LPS figurának a mintáját fogjuk megtervezni és megfesteni akrilfilcekkel, amiket akkor be is mutatnék. Ez a szett az Artix Direct Liquid Ink akrilfilc csomagja, 60 különböző színnel. Ahogy korábban is említettem, az akril az nagyon intenzív hatású, szóval kíváncsi vagyok, milyen lesz. Kell ezt kinyitni. Siker. Ehhez most nem kaptam bemutatólapot, szóval csináltam egyet. Na lássuk. Wow. Nagyon intenzív, olyan, mintha festék lenne. És ahogy látom, nem is nagyon üt át, pedig ez egy vékonyka papír. Akkor lássuk a többit. Nyugi, most nem lesz több perces film CSMR, csak gyorsan végigmegyek a színeken, így meg tudjátok nézni pontosan milyen színekkel játszunk ma. Nagyon szépek és intenzívek. De igen, cica, szépek. És az elején nagyon cseppfolyósak, nedvesek, de aztán gyorsan megszáradnak. Viszont az első kibontásnál néhányuk az nagyon szétfröcskölődött, szóval erre érdemes figyelni. Amit még fontos tudni ezekről a filcekről, hogy ezeket nem kell felpumpálni, mint a legtöbb akrilfilcet, hanem csak fel kell rázni, és már lehet is vele festeni. Egyáltalán nem a pader rajzolás közben. Ami itt is probléma volt számomra, mint az Artixnak az alkoholos filceinél, hogy magán a filcen lévő szín nem éppen adta vissza azt a színt, amit adott, de nem mindegyiknél. Szóval itt is inkább majd a puskára kell majd hagyatkozzak. Csókolom. Így most itt jó. Most, hogy átnéztük a színeket, gyűjtsünk ötleteket a dizájnhoz. Szeretném a lehető legtöbb színt felhasználni, szóval lehet egy igazi színbomba lesz, ami nem biztos, hogy kezdésnek jó ötlet, de egy próbát megér. Ehhez rögtön ez a rajzom jutott eszembe, így témában egy graffiti, pop art, képregény inspirált a dizájnra jutottam. Ehhez gyűjtöttem még más-más referenciákat, illetve hasonló LPS dizájnokat is kerestem, de a hivatalos Comic Con cicán kívül nem nagyon találtam hasonlót, így úgy néz ki, hogy lehet valami újat, vagy legalábbis egy ritkább témájú custom-öt sikerült kiötlenem. Végül ez lett a moodboard, majd több szint és formát szeretnék átvenni ebből a rajzomból. Itt tetszettek ezek a nagyon fekete árnyékolások. Ezekből is veszek majd mintaötleteket, neki a dizájnján pedig nagyon tetszett ez az elfolyós cucc. Ez meg csak így az akrilfilcek használatához egy kis inspiráció, hogy hogyan kezeljem a vonalakat. Akkor lássuk, mit tudok belőle kihozni. Csak előbb kéne egy figura. Már intézem is! Ennyi? Ezt amúgy egy nézőmtől kaptam. Innen is köszönöm neki. Ez megteszi. És kész. Ezek a tervek a mi kis színbomba kutyánkhoz. Lehet kicsit sok lesz a részlet, de majd festés közben eldöntöm, mi marad és mi nem. Arról ott nem beszélünk. Ezeket a filceket mindenképp ki akartam próbálni papíron is, szóval tervezzük meg itt a színeit is. Oké, lássuk. Nagyon izgulok. Igen, először elég bátortalan voltam, de szép lassan belejöttem. A színekben sem voltam 100%-ig biztos, hogy hol mit használjak, de elkezdtem csinálni azokat a részeket, amikhez volt egy tisztább elképzelésem, aztán megpróbáltam azokhoz igazítani a többit. Amúgy nagyon jó volt ezekkel a filcekkel dolgozni. Nagyon satisfying volt, hogy végre rá tudtam menni a világos színnel a már meglévő sötétebb színre, és nem kavarodtak össze, de persze ilyenkor előbb meg kell várni, amíg megszárad az alsó réteg. Amíg nedves, akkor összemos
elmosódnak, és ezekkel a filcekkel az meg nem néz ki olyan szépen, mint például az alkoholosoknál. De ezek nagyon gyorsan száradó filcek, szóval nem kellett sokat várjak. Illetve ha elrontottam valamit, vagy meggondoltam magam, akkor simán át tudtam festeni. Max csak akkor látszódik az alsó réteg, ha a felsőt vékonyan húzom meg. Ha az is vastag, akkor szinte nem is látszik, mi van alatta. Viszont mivel ezek nagyon folyékonyak, ezért vigyázni kell, hogy ne rakjunk belőle túl sokat, különben ilyen repedezve szárad meg. És habár könnyen lehet az akrilfilcekkel javítani és módosítani, ugyanúgy hibázni is könnyen lehet, szóval nem árt óvatosan és ésszel bánni velük. A dizájnba megpróbálok belevinni pár olyan árnyékolási és fényezési elemet, amiket alapból a rajzaimon is szoktam használni. Láttam már több ilyen figurát, amik úgy néztek ki, mintha egy digitális rajzból léptek volna ki, szóval nagyon remélem, hogy nekem is sikerül majd egy ilyesmi hatást elérjek. Végül ez lett a végleges dizájn. Nem épp azt a stílust értem el, amit szerettem volna. Így úgy néz ki, mint egy digital cirkusz karakter, de reméljük azért így is jól fog kinézni a figurán. Akkor nyomás színezni. Ácsi, annyira ne rohanjunk. Még nem állok készen teljesen, hogy belemerjek kezdeni a kifestésbe. De erre is van egy tervem, ugyanis van nekem egy ilyen 3D nyomtatott szobrocskám. Egy olyan karakterről, akit én terveztem még 3 évvel ezelőtt Zsédav Álomhozók című könyvéhez. Amikor kijött a könyv, akkor ingyen osztogatták mellé ezeket a figurákat, és én is kaptam egyet. Mondjuk nemrég sikerült letörnöm a fejét szegénynek. Ez most egy tökéletes alkalom, hogy ő legyen az én próbafigurám ehhez a videóhoz. Már úgyis évek óta ki akartam festeni. Meg ez a figura alapból az én rajzstílusom alapján készült, ami mondjuk nem biztos, hogy megállja a helyét 3D-ben. Szóval ez kb. Olyan, mintha egy rajzomat kéne kiszíneznem. A feje az viszont folyamatosan esett le róla, szóval visszaerősítettem gyurmaragasztóval és befestettem, hát ha segít összetartani, de spoiler, nem jött be. Mielőtt kérdezitek, hogy miért nem használok pillanatragasztót, használtam, csak ennyit ért. Használtam végül megint, de mivel türelmetlen vagyok, ezért nem vártam meg, amíg rendesen megköt, és folytattam a festést. Aztán persze a sok forgolódástól megint leesett. És mielőtt kérdezitek, hogy miért nem hagyom inkább külön a fejét és utólag ragasztom vissza, miután kész, hát azért nem, mert egy idióta vagyok, de ezután már így csináltam. Közben amúgy a filc az nagyon jól fogott ezen az anyagon, még alapfestékréteg nélkül is, és gyorsan is száradt, szóval viszonylag hamar hozzá tudtam érni a már befestett részekhez is. Összességében nagyon élvezhető volt így 3D-ben színezni, úgymond. Kipróbáltam még a már korábban említett árnyékolási és fényelési technikáimat is. Az árnyékokat először feketével próbáltam, aztán rámenni sötétkékkel, hát ha keverednek, de a kék az teljesen eltakarta végül a feketét, szóval kipróbáltam alkoholos filccel, aminek a márkáját nem említem, mert ez egy Artix szponzorált videó, és működött. Megmaradt a színe, és adott egy jó kis árnyékeffektet. Végül visszaragasztottam megint a fejét, végeztem még pár apró módosítást, illetve az alját is kifestettem, mintha egy sziklás, füves platformon állna. Végül ez lett a végeredmény, és nem tökéletes, de remélhetőleg ennél majd csak jobb lesz. Akiknek megmutattam, azoknak tetszett, meg kamerán is jól néz ki. Élőben olyan... elmegy. Jót fog porosodni az asztalmon. Festetjük már végre az LPS figurát. Még előkészítenék pár dolgot. Akkor innen átveszem. Először is bekentem a figurát sima fehér akrilfestékkel, jó vékonyan, több rétegben, hogy a filc jobban fogjon rajta és a színek jobban látszódjanak. Mondjuk ehhez eredetileg gessó festéket szoktak használni, csak elfelejtettem beszerezni ehhez a videóhoz, szóval ezzel rögtönöztem. Hagytam száradni pár órát, aztán elkezdtem felkenni az alapszíneket. A filc nagyon jól fogott így, és szépen megmaradt a színe is, csak a világosabbaknál kellett néhol egy újabb réteget felvigyek, hogy intenzíven megmaradjon. A részletek felrakásával megvártam a másnapot, hogy rendesen megszáradjon az alap és szépen ki tudjanak tűnni. Oké, most nagyon vérprofinak hangzom, de emlékeztetlek titeket, hogy ez az első komolyabb LPS festésem. Még nem nagyon csináltam ilyet ezelőtt, max csak kisebb részeket festettem. Ehhez a videóhoz hatalmas segítség volt számomra ez a videó, amit egyik barátosném Rebi készített. Ő azért sokkal profibb ebben, az én okosságaimat is tőle vettem. Szóval, ha ti is bele akartok kezdeni, akkor ne az én videóm alapján tegyétek, hanem nézzétek meg az övét is. Illetve privátban is kérdezgettem tőle néha, szóval innen is nagyon köszönöm neki a segítséget. Mindenképp lessétek meg az ő alkotásait is, vannak eladó festett figurái is, illetve megrendeléseket is vállal, én is rendeltem tőle nemrég egy customet, amit a mai napig imádok. Oké, visszatérve arra, amit én csinálok, próbáltam olyan sorrendben felrakni a részleteket, hogy mindenhez kényelmesen hozzá tudjak férni, és ne roncsok bele egy már kész mintába. Jó volt ezekkel a filcekkel dolgozni még egy ilyen komplex dizájnon is, bár néha zavaró volt az ecset vastagsága. A szivárványnál például gyakran kellett javítgatnom miatta. Illetve nekem sajnos
Sajnos nagyon remegő kezem van, nehezen tudom stabilan tartani, szóval ez is megnehezítette itt-ott a dolgom. A száradással nem kellett sokat várjak, már 1-2 perc után rajzolhattam is a következő vonalat ugyanoda, viszont azzal vigyáznom kellett, ha egy sötétebb színre rajzoltam világosabbal, és nem száradt meg rendesen, akkor a világos filcbe belement a sötétebb. Szóval erre érdemes odafigyelni. Illetve arra is, hogy ne fessünk durván ezekkel a filcekkel, különben úgy járnak, mint a sötétkék filcem, amivel ugye az előző manónak a nagy részét festettem. Nagyon izgultam, hogy ne használjak egy színt túl sokszor, mert egy ehhez hasonló videóban hallottam ezekről a filcekről, hogy gyorsan kifogynak. Ezért is nem használtam a fehér akrilfilcet az alap felmázolására. Habár az a videó több éves és egy korábbi akrilfilces szettjét mutatja be a márkának. Nekem eddig még egyik sem fogyott ki, és egyik sem tűnik úgy, hogy mostanság akarnak kifogyni, így azt sajnos nem tudom megmondani, hogy mennyi az élettartamuk. Bár egy-kettő csinált furcsaságot, de azokról később. Ugyanis a végére hagytam a fekete és fehér részeket, amik az ecset vastagsága miatt egy pöppet katasztrofálisan sikerültek. Hello. Amikor kitaláltam ezt a videó ötletet, akkor elgondolkodtam, hogy vajon miért nem használ szinte senki akrilfilcet LPS festéshez. És arra jutottam, hogy mivel nem lehet őket keverni, vagy max csak minimálisan, ezért elég limitált színpalettával kell így dolgozni. Illetve ecsetméretből is csak egy van így. A szélesebb alkotói szabadságért jobb ötlet akrilfestéket használni, de az akrilfilcek is nagyon jó kiegészítők lehetnek, akár a festék mellé. Még annyi előnyük is van, hogy nem kell mindig a festékadaggal bajlódni az ecseten, hanem a filcből pont megfelelő mennyiségű jön le. Kivéve talán a nagyon apró részeknél. Akkor nagyon óvatosnak kell lenni, mert van, hogy túl sok jön. Használtam pár vékonyabb, sima és ecsettő filceket is, amikkel nagyon szép apróságokat bele tudtam vinni, viszont sajnos nem száradnak meg rendesen, ezért egy rossz mozdulattól elmosódnak. Így csak ritkán használtam őket. Közben rá kellett jönnöm, hogy sajnos az ilyen csilles, festegetős alkotó folyamatok már nem igazán illenek hozzám, mert mivel én rajzanimátorként dolgozom, ezért nagyon gyorsan kell rajzolnom, és azóta már mindent villámgyorsasággal akarok csinálni, holott itt most pont a lassúság és a precizitás lenne a lényeg. Ezért néha kicsit összecsapottnak tűnhet pár részlet. Ilyen szempontból jól jött a gyors száradás, mert így hamar hozzá tudtam érni a már lefestett részekhez is, de néha sikerült belenyúlnom a még nedves festékbe, illetve jó párszor kiesett vagy kicsúszott a figura vagy a filc a kezemből. Szóval igen, kicsit vadul alkotok. Ha profik nézik ezt a videót, akkor azok már biztosan kitépték az összes hajukat kitégességükben. Így úgy néz ki a szája, mint egy felvágott mandarin, vagy mint egy kosárlabda. Ugye, cicám? A vége fele már kezdtem nagyon szétesni, és nem igazán segítettek a külső zavaró tényezők sem. Ez nem igaz, hagyjanak már! Illetve a fehér és fekete filc kezdtek kicsit furán viselkedni. Mit csinálsz? Jézusom! Ezt most nem mondod komolyan. Csöpög belőle a festék. Még oda is került fekete festék, azt úgy hogy? De még oda is, majd épp, hogy meghúzta. Zsepivel áttöröltem, utána már nem volt vele probléma, egyelőre. Tudjátok, mi jut eszembe arról a kutyáról? Az a jelenet a rontórávból, amikor Vanellope megcsinálja a kocsiját. Na ez pont olyan vibe-okat ad. Sajnos pont a végső simítások elég kaotikusra sikerültek. Én is felhúztam magam rajta, szóval hagytam egyet éjszakázni, és másnap friss szemmel módosítottam még pár apróságon, amik szúrták a szemem. És végül ez lett a végeredmény. 3 napot dolgoztam rajta. A színek nem fakultak ki, és szépen harsányan megmaradtak. Viszont amit korábban is mondtam, a repedezés itt is megjelent néhol, illetve egy idő után fixen kopni fog. Ezért szokták bekenni mat vagy fényes lakkal vagy géllel, amiket szintén elfelejtettem beszerezni, szóval ezt majd max később csinálom meg. Körömlakkal nem érdemes lefesteni, mert az lepattogzik róla egy idő után. Maga a figura első customnek annyira nem lett rossz, de azért annyira megelégedve se vagyok vele. A szemei viszont jók lettek. Van még mit gyakorolnom, szóval lesznek még hasonló videók az LPS-es csatornámon. Illetve a rajzcsatornára is várhatóak még hasonló filc bemutatós videók, nem mindig feltétlen szponzoroktól. Igen, ha ti is ki szeretnétek próbálni az Artix akrilfilceit, akkor a hivatalos weboldalukon tudjátok őket megrendelni. Nem csak ezt a szettet, hanem több közül is válogathattok. Szoktak lenni kedvezmények, leginkább ünnepek környékén, szóval érdemes szemmel tartani. Illetve emagról is be tudjátok szerezni, ha onnan kényelmesebb. Na de erre a videóra ennyi. Köszi, hogy velem tartottatok az első akrilfilces és LPS festős élményemben. Értelmes volt így ez a mondat? Mindegy, már nem fog az agyam, csak menjetek. Álljon meg a menet, ez nem is az én outróm. Tehát neked nincs is outród. True.